Csípj a popójukba, Áron! Csikizd meg őket, Áron! Hogy csikized meg? Csikizd meg, Áronka, csikizd meg őket, csikizd meg! Csiki-csiki! Punciát a popójába csípj bele! Hadd játszanak már vele! Áron, ne legyél mérges! Áron, Áron, Áron! Jézusom, húha! Mérges lett az Áron, gyerekek. Lili, Lili, azt hiszem... Áron! Hé! Na szálljatok kicsim, azt hiszem, hogy ebből haragtiri lesz. Jó? Próbálják, Áron, veszik ki a lábukat. Hé! Áron! Lili, vedd ki a lábad most már, tényleg, mert Áron nagyon mérges lett. Konkodli, te most meddig fogod bosszantani még a tesódat? Hogy nézel ki különben is? Mi történt? Hogy néz ki a Lili, Áron? Hogy néz ki a Lili? Mi történt a fejeddel, Lili? Mi történt? Tejfölbe dugtad az orrodat? Ha, Lili, tejfölbe dugtad? Mi vagy te, egy cica? Hé, Lili! Lili, ne idd már meg a vizet! Jó vagy? És oda pukizott az orrod alá pont az Áron? Hát ez szuper! Lili, Áron, már hogy kérjem? Nem! Ki az arra? Ott van lenne a nyuszika, ott a fűbe. Jó.